Sziasztok, én Dom vagyok, és ez itt a... Hát ez csak egy ilyen rövid bejelentés lenne, hogy a harmadik rész, a Survivor harmadik része sajnálatos módon elveszett. Nem figyeltem, rendelés közben véletlen kitöröltem, és sehol nem találom meg, lomtárban kerestem, semmi. Ezért azért vagyok Game Mode 1-ben, mert rendelés közben itt maradtam, itt fejeztem be a második részt, és én nem figyeltem oda, és megölt egy zombi, és ugye GM1-be visszajöttem a cuccaimért, itt vannak minden. Ja igen, és a diamondokat onnan szereztem, hogy ugye a harmadik rész az most kimaradt, és semmi új nem történt, csak találtam diamondot. Az baj, hogy laggolok. Ez itt mi? Chunkerről. Jó. Na, szerintem valahova arra van, de mindegy. Na szóval annyi történt, hogy találtam gyémántot. Semmi más nem történt. 17 darabot találtam pontosan. Nem csaltam, igaz benne van a too many items, de nem csaltam. Annyit, de na jó, csaltam. Annyit, hogy visszajöttem a cuccaimért, mert ugye megölt a zombi. Na, és a negyedik rész már beszéddel jön, nem zenével. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!